Jó estét kívánok még egyszer, sziasztok! Belekezdünk a 2020-2021-es labdarúgó idény záró ünnepségébe, és hál' Istennek most van is mit ünnepelnünk. Próbálok kevésbé unalmas lenni, mint az elmúlt években, ezt mindig megígérem, soha nem tartok be, tehát ez kötelező kör. Igazából előjárójában szeretném, és talán azt mondom, hogy a legközvetlenebb hangnemet azért nem fogom megütni, mert tiszteletben kell tartanunk a média megjelent képviselőit, és ezúton is szeretném nagy szeretettel köszönteni a Kisterek TV részéről Rekeszki Zoltánt, illetve a helyi média képviselőjét, Ilin Klárát. Továbbá szeretném nagy tisztelettel köszönteni meghívott vendégeink közül a Polgárőr Egyesületünk elnökét, Dékány Pétert, akinek nagyon szépen köszönjük az egész éves munkájukat. Illetve úgy gondolom, hogy mindenképpen szót érdemelnek azok a balástjai labdarúgók, akik magasabb szinten űzik a sportágat, és így Sári Bálint, aki a Szeged 2011-ben, vagy most már Grosicsban futballozik, kérek neki egy nagy tapsot. Szél Kevinnek, aki, hogyha minden igaz, akkor ezt a szezont az Újpestben játszotta le. Palotás Petrának, aki a Szent Mihályban futballozik. Illetve hát az egyetlen MB-s balástjai felnőtt labdarúgó, aktív MB-s labdarúgónak, Bitó Martinnak is. Minden évben igyekszünk figyelni arra, hogy egy kicsit érezzék, hogy ők még ugyanúgy a mi családunk részei, és tudják azt, hogy itt azért mindig találnak segítséget, és azt gondolom, hogy talán az elmúlt másfél évnek a történetében az is hozzátartozik, hogy volt, amikor szükség volt pályára, labdára, gólyára, mert egyéni képzésre volt szükség itthon, és nem csak egyikőjük volt az, aki jelentkezett, hogy szeretne jönni, vagy esetleg edzésre bekéreckedni, úgyhogy azt gondolom, hogy ez legtöbbjüket érinti, és természetesen itt bármikor segítünk nekik, és nagyon büszkék vagyunk rájuk természetesen. Nagyon fontosnak tartom, még mindenképpen szeretném megemlíteni azt, hogy sok szeretettel köszöntöm Sári Csabát, a házi bírónkat, sajnos már a hivatalos kötelékben kevésbé van benne, majd még ez is visszaköszön. És akkor nagyon szeretném röviden summázni, és ezáltal köszönteni szeretném köszönteni egyesületünk titkárát, Vámos Pétert. És akkor, hát bár mondjuk nincsenek jelen, de azért én mindenképpen úgy gondolom, úgy lesz kerek a szezonunk, hogyha elmondom, hogy mindannyian tudjátok, U7-től kezdve Bozsik korosztályokban, vagy a Bozsik korosztályokon át kezdődik a balástjai utánpótlás nevelés, és ebben a szezonban kettő edzőtől is megváltunk, és mindenképpen szeretnék még így távollétükben is mindenképpen Nyerges Dánielnek egy tapsot kérni a sok éves munkájáért. U16, U17 felnőtt csapat, az utóbbi években U9, úgyhogy letett azért azt gondolom Balástján az asztalra, illetve egy bő éves edzői pályafutás után még ebben a szezonban az U7-es csapatot edzette Hegedűs Klaudia is, úgyhogy neki is kérek szépen még így egy tapsot. Sajnálatos módon Förgeteg Józsi bácsi, aki az U13-mal foglalkozott, nem tud most itt lenni, úgyhogy neki is kérek így a távollétében egyet. Illetve szintén hivatalos programom van Vén László tanár úr, az egész utánpótlásunk koordinátora, úgyhogy még neki is. És el szeretném mondani, hogy a Bozsik korosztályainkat érintette a legkeményebben ebben a szezonban a vírushelyzet, ugyanis ők voltak azok, akiknek novemberben teljesen megállt az élet, és csak februártól kezdett el fokozatosan újraindulni, és majd csak, jól mondom, Ferike, valamikor április végétől volt, vagy május elejétől volt újra Bozsik torna, összekapkodva, összeszedve sokaknak, akik újonnan kezdték el, még nem volt igazolása, úgyhogy ez egy nagyon nehéz szezon volt. Köszönöm mindenkinek, aki végigcsinálta, és bízunk benne, hogy a következő szezonban már egy kicsit talán
nyugodtabb körülmények között arra tudunk figyelni, ami a dolgunk, a képzés, a nevelés és a megfelelő adminisztráció felállítására. És akkor nagyon fontos ponthoz érkeztünk, Józsi bácsi és a tanár úr készítették fel az U14-es legkisebb bajnokságban pontszerzésre hajtó csapatunkat, és az U14-ünk tulajdonképpen egy ponttal maradt le a dobogóról, sőt azt kell mondjuk, hogy egy jól irányzott győzelemmel, vagy néhány ponttal pluszban már még bajnoki cím is lehetett volna belőle, sajnos ez a tavasszal kicsúszott a kezünkből, úgyhogy így a távollétünkben kérek egy óriási tapsot az U14-ünknek. És akkor, hogy ne száraz tényeket mondjak csak, bár nyilván úgyis az lesz belőle, mint általában, közösségek, amit mi építünk a fiatal felnőttek körében itt tulajdonképpen négy fronton, a négy társaság, aki most itt képviselteti magát, illetve hát sikerekről beszélgetünk, hogy sikeres volt ez az évünk, de én azért azt mondom, hogy minden szempontból siker volt ez. A végén, amik összejöttek itt két csapatnak, az csak a hab volt a tortán. Én sikernek könyvelem el például azt a momentumot ebben az ifi szezonban, amikor az utolsó forduló után már a következő szezon megbeszélését tartottuk, és a csapat a nagyon szűk számú, maginkább úgy mondom, egy üveg viszkivel köszönte meg az edzőjének az egész éves munkát, ez egy nagyon jó pillanat volt, úgyhogy ezek azok, amik a közösségépítésnek az első lépései. Kérek szépen egy nagy tapsot az U19-es csapatnak és az edzőjüknek, Tóth Gergőnek! Ha közösségépítés, akkor azt gondolom, hogy ebből a szempontból a Vadonatúj Balázsjai második számú csapat is élen jár. Szintén el lehet mondani, hogy a kemény magot egy szűkebb társaság alkotta, viszont itt viszont, hogyha emléket kell fölidéznem, akkor a... Mit fogok fölidézni, fiúk? Melyik? Csongrádot, így van, pontosan. Ahol is ugyan mondjuk lehet, hogy az eredmény nem volt annyira hízelgő, de Tóth Pisti sajnos nincs itt, úgy döntött, hogy meghív minket egy italra, majd egy két oroszába később már mondani kellett, hogy most már induljunk, mert vasárnap este van, de még mindig nem nagyon akartunk elszakadni az akkor nyíló Csongrádi pálya melletti kocsmának a teraszáról, de hál' Istennek azért hazaértünk, és még csak a Tiszába se fulladtunk bele, ahogy itt többszörösen elhangzott azon az estén, úgyhogy közösségépítésben nagyon erőre lépett a csapat, és még azt gondoltam, amikor a szezonnak vége lett, hogy a legnagyobb feladatom a nyáron az lesz, hogy ezt a csapatot egy kicsit létszámilag meg tudjuk erősíteni, amit nyilván nekem be kell vállalni, és azért vagyok itt, hogy ez rendben legyen. Talán most már alakul egy másik komoly feladat is, de erről majd később. Úgyhogy a Megye 4-es csapatunknak és a télen kinevezett Bitó Bálintnak is kérek szépen egy hatalmas tapsot. És akkor elérkeztünk azokhoz a csapatokhoz, akikkel majd még az este folyamán fogunk foglalkozni. Fogok még mondani gondolatokat szétszórva. Hölgyek ki az elsőbség, ez a mai napnak azért a két felnőtt csapat, a két érmes felnőtt csapat esetében azért ez szlogenje lesz. Óriási munkával tavaly június 1-től vagy első hetétől dolgoztak a lányok, kisebb-nagyobb megszakításokkal, ugye itt a novemberi vírushelyzet azért közbeszólt, de januárban újra tudtuk kezdeni, és éreztük, hogy ugyan a szűk létszámú dupla kört, tehát mindenkivel négyet játszó női felnőtt bajnokságban utolsó helyen fordult a Balázsjai felnőtt csapat, de a végére odajött a dobogóra, úgyhogy most itt kérek szépen egy óriási tapsot a Balázsjai lánycsapatnak. És igen, legalább ennyire nem gondoltuk azt, amikor három fordulót kihagytunk az őszi szezonból, ugye az ismert okok miatt, és már februárban a bajnok esélyes és későbbi bajnok deszkel játszottunk február legelején Sándorfalván, a Műfűben. Akkor nem gondoltuk volna, hogy ennek érem lesz a vége, de igen, a Megye 2-es csapatunk az utolsó utáni pillanatban mégis odaért a harmadik helyre a Csongrád-Csanád megyei másodosztályban, úgyhogy óriási tapsot kérek szépen a harmadik helyre. És még annyit szerettem volna elmondani így minden után, hogy nagyon nagy küzdelem az összes feladat és a mindennapok a sportkör életében, és hála jó Istennek egyre többekre lehet számítani.
nagyon-nagyon sok játékossal, az edzőkkel borzasztó fontos terheket tudnak levenni a vállamról, mert ha tetszik, hanem azért itt nyilván a súlyát a dolgoknak nekem kell vinni, ami nyilvánvalóan egy vállalat feladat, úgyhogy ezzel tisztában vagyok, de rengeteget segítetek, és ezt nagyon szépen köszönöm, nagyon sokan segítetek, de azért az, aki gondolkodásban, szervezésben, edzősködésben, és hát eszméletlen mennyiségű társadalmi munkában is, mert nyilván itt mindannyiunknak szét kell válni annak, hogy mi az a vállalat feladat, ami társadalmi munka, mi az, ami edzőként mondjuk történetesen valamilyen honorációval jár, tehát ez nagyon nehéz dolog itt azért egy ilyen vegyes rendszerben, vagy ilyen hosszú kombinációk sorozatában, de akkor is azt mondom, hogy rengeteg társadalmi munka, hogy óriási tapsot szeretnék élni Gémes Ferikének, aki rengeteg segített ebben az azonban. És hogyha még ezeket az utolsó gondolatokat, köszönjük Szücsi, kötjük a felnőtt csapatunknak a közösségét és még Gémes Feri segítségét, akkor itt el kell mondanom, hogy az elmúlt egy hétben, jól mondom, mert a múlt hét pénteken volt az első napja, a felnőtt csapat, ha jól gondolom, nem tudom, ja még volt a Megye 4-ből is, bocsánatot kérek a Kovácsról, hogy mindjárt hozzám meg a cipőjét. Tucatnyi balázsai játékos segített abban, hogy újra gyettéglázzuk a 16-os előterét, a kapuk előterét, úgyhogy nagyon nagy tapsot kérek mindenkinek, aki benne volt ebben a munkában, és Kis Mátének is, aki összeszervezte. És hát természetesen nagyon nagy tapsot kérek még a pályánk kötelező elemeinek, azoknak, akik lehetővé teszik azt, hogy minden alkalommal azok között, a körülmények között futballozhassunk, amik várnak minket. Bárkányi Gyöngyikének és Szabó Lajosnak is kérek még. Nincs túlságosan sok részlet, amit szeretnék még elmondani, de egy nagyon fontos dolgot mégis, ami pedig az, hogy ugyan nyilván ez is egy nagyon sokrétű dolog, de tisztában kell lennie mindenkinek, és minden egyes félétben el is kell mondanom, mert egészen egyszerűen ez elvitathatatlan és egy olyan dolog, ami az egész működésünknek az alapját adja, és ez pedig nem más, mint a Balázscsi önkormányzat támogatása. Ugyanis azért tisztában kell lenni, hogy mondjuk a legnagyobb magánszemély támogatónk is itt ül körünkben, mert szerintem Vámos Pető, hogy minden félétben egy kajára, meg egy sörre meghív minket, vagy esetleg néha még egy-két pusztáca csőbe csúszik, maximálisan ő az a személy, aki a legjobban támogatja magánemberként a balázscsai labdarúgást. A pályázati lehetőségeinken kívül csak az önkormányzatra támaszkodhatunk, és ez nem csak pénzbeni jutatást jelent, hanem nagyon-nagyon sok infrastruktúrális beli segítséget, amit nagyon szeretnék megköszönni. Itt a távollétében is polgármester úrnak is, mert arról azért tudnotok kell mindennel együttvéve is, hogy nagyon sokat beszélünk ketten erről az egészről, és nyilvánvalóan, hogy nagyon sok dolognak ad alapot, és nagyon sok mindenben egyezünk meg, és nagyon szeretném megköszönni a képviselőtestületnek, és ezúttal szeretném megköszönni jó elszerű alpolgármester úrnak, akinek most szeretném is átadni a szót. Kérem szépen a tapsot, igen. Köszönöm szépen, Tamás! Nagy szeretettel köszöntök mindenkit. Úgy látom, hogy nagyon jó közösség alakult ki. Erről az jutott eszembe, hogy a 90-es évek végén volt egy ifjúsági csapat, ahol 16-7 lelkes fiatal rúgta bőrt. Közülük van még most is itt egy-két ember. És az egyik anyuka egyszer oda jött és azt mondta, hogy Jenő, érdemes az én fiamnak járni edzeni futballmérkőzésekre, azt mondja, kijárom mérkőzésre, és nem látnám, hogy ő valami nagy tehetség lenne. Nem hiszem, hogy az volt a lényeg, hogy nagy tehetség legyen belőle, hanem az, hogy ő tulajdonképpen egy társasághoz tartozott, tudott beilleszkedni, szerette mindenki, nem kell mindenkinek világsztárnak lenni, ahhoz, hogy tudjon csapatba gondolkodni, viselkedni és élni. Ő is úgy érezte, hogy kell, hogy fontos legyen valahol. És ezt ő ebben a csapatban találta meg, a fontosságát. Az anyuka egy pár hét múlva jött, hogy hát ő átgondolta ezeket a dolgokat, és teljes mértékben igazán volt. Én úgy látom, hogy itt is erről lehet szó,
hogy tulajdonképpen minden korosztálynál és minden nemű csapatnál egy nagyon jó közösség alakult ki, amit tulajdonképpen az edzőknek, és Tamás felsorolt jó néhány nevet, a szertárosoktól az edzőkig mindenkit, egyre van egy nevet nem mondott, de ez tőle nem is várható el, hogy ezt mondja. Ő saját maga és Tamásnak kérnék egy nagy tapsot, mert ő koordinálja az edzőket. Őszintén szólva, ugye, ahogy Tomi is mondta, nem igazán vártunk érmet csapatainktól, de azért néha lehet nekünk is szerencsénk, de azért hozzá kell tenni azt, hogy szerencse csak annak van, aki tesz is érte. És én úgy gondolom, hogy ti tettetek érte. Éremtől függetlenül minden korosztály és minden csapatnak én csak gratulálni tudok a hozzáálláshoz és a mutatott játékhoz. Nem is szeretném tovább húzni a szót, csak azt szeretném mondani, hogy hajrá! Balázsra! Köszönöm szépen, hogy sokat állítanak. Természetesen a ma estének a csúcspontja az élem átadás lesz, ja, meg a sör, igen. De még azért előtte nem tudom, hogy mennyire maradt meg az emlékeinkben, ugyanis itt a tavaly évben ugye ez elmaradt a Csonka szezon miatt, de már előtte kitaláltuk, talán kicsit királyi a többes, hogy azt már régen megbeszéltük az edzőkkel, hogy mi nem szeretnénk se legjobb kapust választani, se legjobb játékos, ez olyan szubjektív dolgok, aminek semmiféle mérhető alapja nincsen. Inkább egy kicsit szeretnénk meghálálni azt, ami a megyei futballban az egyik legfontosabb dolog, és itt szeretnénk a polgármester úr szavaira is egy kicsit reflektálni, a megbízhatóságra, arra, hogy lelkesedéssel, alázattal, hozzáállással mennyit lehet hozzátenni egy ilyen kis közösség közösségi és szakmai munkájához egyaránt. És ezzel kapcsolatban szeretném most megköszönni, hát hál' Istennek jó néhány játékosnak a hozzáállását. Szeretnék előre bocsájtani kettő dolgot. Objektív a mérőszám, ugyanis nagyságrendileg úgy határoztuk meg, hogy azokat szeretnénk most köszönteni, akik a bajnoki mérkőzéseiknek a 80%-án részt vettek, lehetőségeikhez mértem. Illetve azt is szeretném elmondani, hogyha bárkinek valami felülvizsgálati, jogorvoslati problémája van, az jelezze, mert egyik részről az adatbankból dolgoztam, másik részről van itt, nem tudom, 30 név, 40 név, nem tudom, tehát hibázhattam is, úgyhogy már most elérnézést kérek, hogyha valaki úgy érzi, hogy neki egyébként megvolt ez a 80%-os limit, csak véletlenül valamiért mondjuk mégse került bele, úgyhogy még egyszer mondom, már előre elnézést kérek. Úgyhogy az ifi csapatunkkal kapcsolatban, vagy az ifi csapattal kezdenék, és kapásból a 18 meccse volt az ifinek a bajnokságban, és Farkas Zalán és Rozsnyai Máté 16 alkalommal léptek pályára. Úgy gondolom, hogy talán egyikőjük sem ért ide. Zalánnak igazolt oka van, Máté pedig azt ígérte, hogy jön, de aztán én nem látom. Úgyhogy akkor neki kérek szépen egy tapsot. Egy nagy tapsot szeretnék kérni a jövő reménységének, belső védő reménységének, Balázsján, aki egy mérkőzést hagyott ki az ifi szezonban Szobácsi Dávidnak. Gyereki Dávid, légy szíves! És szeretnék még kettő játékost kihívni, akik az összes ifi meccsen ott voltak, Kis Norbert és Gera Dávid. Ifi csapatunk után mondjuk a megye néggyel folytatjuk,
A megye négynél egy kicsit árnyaltabb a kép, úgyhogy itt már benne van a pakliban, hogy esetleg hibázhattam. Ugyanis a Csanyterek elleni meccsek, ugye mind a kettő bekerült a jegyzőkönyvbe, volt, aki nem volt, de ugye benne volt hivatalosan az adatbankban, mert lejátszottuk az őszi meccset, a tavaszi meg elmaradt. Aztán őket kizárták, tehát én ezeket nem mondogattam ki, meg nem nézegettem meg mindenki egyesével. Ahogy az adatbank szerint próbáltam ezt, mert nyilvánvalóan, hogy jelen voltunk azokon a mérkőzéseken, egyébként nem nyilván a második elmaradt meccsünk is úgy alakult, hogy mi azért ott megjelentünk. Úgyhogy igazából most itt a meccszám annyira talán nem is fontos, hogy összesen hány lehetett volna, egyébként 22. 18 mérkőzésen szerepelt a csapatkapitány Bárkányi Tibor. Kérek szépen, hogy ezt adjátok neki. Távollétében szeretném megköszönni Katona Gábor munkáját, aki 19 mérkőzésen szerepel. Óriási tapsot szeretnék kérni Kovács Rolandnak, aki 20 mérkőzésen szerepel. Mérkőzésből 21-en pályára lépett Sutka Máté, aki szintén nincs itt emellett négy ifi meccsen is, illetve két ifi meccs mellett szintén csak egy megye négyes meccset hagyott ki Gyóni Gábor, aki hogyha jól gondolom, akkor itt van. És akkor a megye négyes csapattal is befejeztük. Hát olyan csapat jön, amivel nagyon meggyűlt a bajom. Ez gondolom nem nehéz kitalálni, hogy a lánycsapat. Ugyanis ott úgy gondoltam, hogy inkább leülünk közösen, és megköszönöm a munkát, és kitalálunk valamit, amit esetleg a csapatnak közösen föl tudok ajánlani, de aztán úgy gondoltam, hogy inkább elnézést kérek attól a néhánytól, aki kimaradt. Tisztába kell lenni, hogy itt van egy olyan játékos, aki érettségizett is, és egy súlyos sérülés az ősszel tarkította azt, hogy nem tudott mérkőzésre járni, illetve volt még olyan, aki az érettségi miatt néhány mérkőzéssel kevesebben volt, illetve volt olyan, aki a szezon közben saját utánpótlás csapatunkból csatlakozott, és igazából én úgy gondoltam, hogy csak és kizárólag azoknak fogom ezt a lehetőséget, vagy igazából inkább úgy mondom, hogy azokat veszem számításba, akik a nyártól kezdve velünk voltak. De tudni kell, hogy itt is és a felnőtt csapatnál is van egy-egy olyan hozzáállás, ami mellett nem lehet azért igazából szó nélkül elmenni, úgyhogy itt most a lánycsapatnál úgy szeretném kezdeni, hogy ugyan a télen érkezett, de 11 mérkőzésen lépetett pályára, és mind a 11-en itt volt, úgyhogy nagyon szépen köszönjük Szabó Bernadettnek. Igen, légy gyere ki, Berni, köszönjük. És akkor a továbbiak pedig úgy néznek ki, hogy ugye Berni 11 meccsből 11-en volt, és mindösszesen 3 mérkőzést hagyott ki a szezonban Hegedűs Klaudia és Karsai Anna, akiknél közben még a vírushelyzet is közbeszólt, és ezért is alakult ez a dolog így. Egyébként azt gondolom, hogy önállap is 20/20 lett volna. Ők most nincsenek itt, úgyhogy kérek szépen távolítjuk be egy nagy tapsot. És 3 mérkőzés hagyott ki mindösszesen Berkes Anasztázia is, akinél szintén közbeszólt ez a dolog, úgyhogy le a kalappal. Kettő mérkőzést hagyott ki a szezonban, ha jól számolom, akkor 4 játékos. Úgyhogy szeretném szépen sorban kihívni Kautsky Grétát, Bitó Adriánt, Verezitát és Gulyás Kirát, és egy hatalmas tapsot kérek.
szépen köszönöm. Ujjaj! Bunda! Gergő, ezt nem láttam. Hát azt gondolom, hogy most következik egy játékos, aki, hogyha 20 meccsen kell pályára, hogyha lehetne, akkor 25-ön lépne pályára, de egyet kényszerű volt kiadni az alapbank szerint, Tóth Alexandra. És Faragi Nikolt is szeretném, bár ő is egy mérkőzés volt, amit kihagyott, neki is kérek én megkapcsolat. És hát ott tartunk, hogy 20 mérkőzést játszott a lánycsapatunk, és hárman vannak, akik mindegyiken ott voltak, azért ezt gondoljuk végig, hogy ez micsoda teljesítmény. Főleg mondjuk egy kisgyerek mellett, mint Vitó Tímea, kérek neki egy hatalmas tapsot. Kérek szépen egy nagy tapsot Király Bernadettnek is. És Szatmári Lucának. Minden igaz, a felnőtt csapathoz érkeztünk. És itt van az, akit már az előbb említettem, hogy a télen érkezett, és ugye most Mátéra nézek kérdően, hogy talán 17 meccsünk volt bajnokink a tavasszal. Ő ezek közül 16-on pályára lépett, és még 4 darab megyen égyes mérkőzésen, és a távol létében Tóth Istvánnak egy hatalmas tapsot szeretnénk kérni. Két mérkőzésen lépett pályára, bármilyen hihetetlen is, Simon Gergely. Huszonhárom mérkőzésen lépett pályára Vámos Norbert. Szintén 23 mérkőzésen lépett pályára Asztalos Dávid. Ha minden igaz, akkor 24 mérkőzésen lépett pályára Vámos Tamás. És néhányan azt gondolom, hogy úgy érzik, hogy kimaradtak. De ugye összesítettem azért egy kicsit az egész egyesületben lejátszott mérkőzéseket, hiszen itt az IFI és a két felnőtt csapat, illetve a két felnőtt csapat között is van átjátszási lehetőség, és volt olyan játékos, aki 28 mérkőzésen lépett pályára, 26 megyekettes és 2 megyenégyes mérkőzésen lépett pályára Fekete Kristóf, aki szintén nincs, úgyhogy neki is kérjük szépen a megkapcsolatot. Illetve 25 megyekettes és 3 megyenégyes mérkőzésen Nagy Mihály Mátyás, neki is kérjük szépen. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Összesen 30 mérkőzésen lépett pályára 12 megyekettes, 1 megyenégyes és 17 darab ifi meccsen, tehát az ifi meccsek közül csak egyet hagyott ki, Szlobogyan Alex,
nagyon szépen köszönjük a hozzáállását. Ha nem hagyott cserben a matek tudásom, akkor 18 ifi mérkőzés, tehát az összes ifi meccsen, mert ő most azt gondolta, hogy kimaradt, de nem. 6 darab megye 4-es mérkőzésen és 6 darab megye 2-es meccsen lépett pályára Gera Levente, így Alexhoz hasonlóan neki is 30 meccse van. És egy jó hosszú, gratulálok! Egy jó hosszú felvezetést fogok mondani, mert az ő oklevelét elkavartam, de azért el fogom mondani, hogy van egy játékosunk, aki 31 mérkőzésen lépett pályára, megtaláltam. És azt gondolom, hogy lett volna ez több is, hogyha a vége nem olyan fontos a megye 2-nek, mint amennyire, ugyanis 31 mérkőzésen lépett pályára Papp Bence, akinek nagyon szépen köszönjük. Befejeztük az oklevelek sorát, és most szeretném megkérni a polgármester urat, hogy fáradjunk ide hozzám és segítsen átadni a 2020-2021-es bajnokságok bronzérmeseinek az érmeket. Mint ahogy mondottam, volt az előbb a hölgyeké az elsőbség, és ABC sorrendben szeretném mondani az összes megyei felnőtt bronzérmes leányzó nevét. Úgyhogy szeretném megkérni, hogy fáradjanak ki szépen sorba, és mindjárt megkapják az érmeket. Berkes Anasztázia, Bitó Adrien, Bitó Tímea, Csoma Adrien, Deák Noémi, Gulyás Kéra, Hegedűs Klaudia, Farsai Anna, Kamucki Gréta, Keszély Renáta, Király Bernadett, Nagy Nemes Laura, Paragi Nikol, Szabó Bernadett, Tóth Alexandra, Berezitai, Szatmári Luca. Lánycsapat mérkőzés látogatottsága közel 90%-os, úgyhogy az azért egy egész szép szám. És akkor most elkövetkezett a megye 2-es csapatunknak az éremosztása. Nagyon-nagyon bízom benne, hogy pontos a listám. Itt azért figyelembe vettük azt, hogy
ugye korlátozottak a lehetőségeink, és ugye rengeteg játékos lépett pályára, rengeteg játékos került jegyzőkönyvbe, úgyhogy igazából akik itt fejezték be a szezont, illetve akiknek legalább 5 mérkőzésük volt a bronzérmes csapatban, azoknak tudjuk most ezt a bronzérmet átadni. Még egyszer mondom, korlátozottak a lehetőségeink. Úgyhogy föl fogom sorolni ABC sorrendben az egész csapatot, de természetesen sokan nincsenek jelen, ettől függetlenül szépen kérek mindenkit, hogy fáradjatok ide hasonlóképpen ki. Úgyhogy a Megye 2-ben bronzérmes lett a 2020-2021-es idényben, és várjuk ide a polgármester úrral. Asztalos Dávid, Batan Zsolt, Faragó Barát Zoltán, Fekete Kristóf, Gera Levente, Jójár Tibor, Kertész Dániel, Köncző Kristóf, Lippai Dániel, Mondics Róbert, Nagy Mihály Mátyás, Papp Bence, Papp Dávid, Ricsi Gyalen, Simon Gergely, Szlobogyan Alex, Szerencse Ákos, Tóth Dániel, Tóth István, Tóth Péter, Vámos Norbert, Vámos Tamás, Veres Gábor, a csapatkapitány Tóth Gergő és az edző Kis Máté. Újra itt van a nagy csapat, csapjad össze a hangzolat. Újra hallom a hangodat. Légy a vendég, ha nem lép, ünnepeljük meg a nagy találkozást, és hogy Thank you.
bronzéremet, illetve rengeteg meccsenként voltam a Vegyedényen, nagyon jó volt látni ezt a társaságot együtt. Örülök, hogy valamennyire én is ki tudtam venni belőle a részem. Viszont most, amiért én itt állok, az egy olyan ember miatt van, aki miatt az egész itt létrejöhetett, az, hogy itt ülhetünk, az, hogy itt futballozhatunk, és az, hogy itt jól érezhetjük magunkat. Úgy gondoltuk közösen az egész csapattal, hogy Tamásunknak szeretettel át szeretnénk adni egy aláírt labdát, az egész éves munkája, de nem csak az egész éves, hanem amióta én ismerem az egész munkáját szeretnénk megköszönni. Azt nem szeretném mondani, hogy dekázom vele, mert valószínűleg nem fog neki sikerülni, de kicsit leeresztettünk belőle, hogy ne pattanjon el a labdát. Szűk a nadrágom, csak azért. Nagyon szépen köszönjük Tamás a munkát. Egy pici figyelmet szeretnék még kérni. Még egyszer szeretnék gratulálni mindenkinek. Kívánom, hogy örüljetek ennek, amit elértetek, és jövőre ugyanez vagy még jobb eredményt sikerüljön elérni. Jó étvágyat kívánunk a vacsorához, és még egyszer hajrá Balázs Csaba. Köszönöm.